Álmom rám terülő, sejem takarója, mint egy nyári mező félre csúszott rólam. Néztem a sötétben, mint a vak, bár látok, hideg falra ébredt félénk tapintásom. Még az se volt biztos, amit tapasztaltam, hol voltam, ha itthon, mégis egy barlangban. S a közelgő reggel rideg valósága eltűnt képzeletem valótlanságában. Mintha rajtam kívül nem lett volna semmi, nekem a semmiből kellett megteremni. Se előbb, se később nem volt rá hatalmam, csak abban az időn túli pillanatban. Tétován álom és ébrenlét határán, hol az emlékezést másolja a látvány, mint ahogy fölöttem az út fénycsóvája becsúszott, megtörten a plafon sarkába, rávetült az ablak négyzete a falra, mikor elhaladtak az autók alatta, itt is egymás mellett, két sávon előre, s vissza rendezetten, s röptében előzve. Mégis az már nem a külső benti mása, inkább a fény magas angyalának árnya, az óriás lepke szárnyaló tüzében rángott, lobbant egyet, s nyom nélkül elégett. Ludak libasorban, fényből való dunnák fellekként sodródtak mennyezetem hosszán. Ó, micsoda dallam, ami hozzám térült! Jaj, kinek a hangja szól valaki nélkül? A szerelem árad, mintha elég lenne húrjának izzása egész életemre. Vagy talán a drága szál már elpattant rég, csupán hanghulláma folytatja az engést. Míg otthon az ágyon, kis betakarózva, félig elvarázsolt, s félig meddig józan éltem át a reggelt, s képzeltem szobámat hasonló helyzetben Platón barlangjának.